im Namen der deutschen Nationalitätensatzverwaltung und des Freiwilligen Feuerwehrverbands von Kurt möchten wir alle Anwesenden recht herzlich begrüßen. Közösen rendeztek Schwabbát a kurdi német nemzetiségi önkormányzat és az önkéntes tűzoltó egyesület tagjai. Faragó né Wagner Kornélia, a kurdi német nemzetiségi önkormányzat elnöke németül és magyarul is köszöntötte a megjelent vendégeket, évértékelőjében pedig az elmúlt év történéseit foglalta össze. Azt mondta, mozgalmas, eseményekkel teli évet zártak, a programot között szerepeltek bálok, ünnepségek és kirándulások is. Ide leszünk 10 évesek, és hát nagyon örülünk, hogy folyamatosan vannak támogatóink, van érdeklődés a programjaink iránt. A programjaink nagyon fontos része az, hogy a hagyományokat ápoljuk. Egyrészt ugye az itteni hagyományokat kutatjuk, és a kurdi németségnek a múltját szeretnénk földeríteni, föltárni. Másrészt pedig a környező német településeket látogatjuk előszeretettel, illetve az ottani tájházakat, nemzetiségi programokat keresünk fel. Így voltunk például Gerezslakon, a Gőzgombóc Fesztiválon, a Dikali tájházban, a Mágocsi tájházban, és a Pécsváradon, a környező tájházakban, illetve Tatán a magyarországi németek legnagyobb múzeumában is. Ez minden évben helyet kap a programunkon. Dann ist das Leben ein Scherz, meine den Kummer und meine den Schmerz. Ja, dann ist das Leben ein Scherz, das Trinken, das soll man nicht lassen, das Trinken regiert um die Welt. Man soll auch die Menschen nicht hassen, der steht seine Lage der Stadt. Nekünk most már a évek során kialakult egy rutinunk, és minden hónapban van egy bizonyos program, amit megvalósítunk. Itt az évértékelő beszédben ezt el is mondtam a Schwabának, a hallgatóságának. Ugyanezt szeretnénk folytatni, illetve hát vannak nagyobb lélegzetű terveink is. Van egy néni, egy Katarina Ámráj nevezetű néni, akit valamikor nagyon régen kitelepítettek ugye a kurdról, és egy nagyon szép könyvet írt az unokáinak, a gyerekeinek az itteni évekről, életéről. 12-13 éves kislányként telepítették ki, de nagyon olvasmányos és nagyon szép a könyv, amit ő írt. Sajnos csak német nyelven van meg, és ezt tervezzük egyrészt, hogy mire 10 évesek leszünk, szeretnénk, hogyha ez két nyelvű kiadásban megjelenne. Távlati tervünk lenne az, hogy egy sváb tájházat létrehozunk mi is. Sajnos a kurdi németség az nagyon kevés emléket tud felvonultatni, mert szinte 90%-ig kitelepítették az itteni németeket. A kisebbségi önkormányzatunk tagja is, hát mi is betelepültek vagyunk, úgyhogy nem törzsgyökeres kurdiak, de nagyon-nagyon örülünk annak, hogy ez a kis mag mennyire támogat minket, és hogy országhatárokon keresztül is átnyúlik az összefogás kurdér, és ha egy olyan program van, akkor mindenki összefog azért, hogy az sikeres legyen. És itt utoljára említettem a sváb szépségkirálynő választást, ami szintén egy ilyen összefogásnak is köszönhető talán, hogy ennyire sikeres volt és ennyire örömteli, amit még szeretnénk. Ugye nagyokat álmodunk, hát mindenképp szeretnénk eljutni Ulmba egyszer. Ugye Ulmban ott a Dunamenti sváboknak a múzeumát szeretnénk megtekinteni. Sajnos idős a kurdi népesség és a mi tagságunk is, úgyhogy egyelőre még nem sikerült őket rávenni arra sem, hogy egy kétnapos túrán részt vegyenek, de hát bízom benne, hogy előbb-utóbb azért, ha sokat mondom, akkor megérlelődik bennük, és előbb-utóbb eljutunk oda. Az iskolával nagyon jó kapcsolatot tartunk, fönn is az iskolásokat szeretnénk óvodát támogatni. Ugye az utódoknak a hagyomány átadása, ez nagyon fontos. Én, mint német tanár próbálom ezt az órákon is megvalósítani. A kisebbségi önkormányzatunk másik tagja tanítónőként dolgozik szintén ezen, és a harmadik tagunk, aki vasutas, hát ő is azért minden programunkat támogatja, és maximálisan jelen van. Tehát nagyon egységesen tudunk mindenben állást foglalni.
A nemrég Banyhádon tartott Summerfest rendezvényen a zsűri döntése alapján a királynői korona a kurdi Faragó Miriam fejére került, akit édesanyja ösztönzött a versenyen való jelentkezésre. A ruhát is ő segítette nekem beszerezni, és leginkább ő volt leginkább, aki ösztönzött ebben, hogy induljak. Én személy szerint azért indultam, hogy bemutassam a viseletet, a kurdi viseletet, és nagyon örülök annak, hogy a kurdiak ott voltak velem a szépségversenyen, és hogy így ők is láthatták, ahogy ezt felveszem, és élőben valakin rajta van. Úgyhogy ez már nekem nagyon nagy megtiszteltetés volt, hogy ezt elvállalhattam, és hogy megmutathattam a lakosoknak. És hát szerintem fontos az, hogy tudjuk, hogy honnan jönnek az őseink, hogy ismerjük ezt a kultúrát, és hogy ezzel tisztában legyünk, és nem csak az idősebbeknek, vagy akiket jobban érint ez a történet, hogy az ő generációjuk tudja ezt, hanem a fiataloknak is fontos, hogy ezzel tisztában legyenek. És ezzel szerettem volna kicsit élőben és közelebbé hozni a lakosságnak, minden generációjának ez, hogy ez bemutatna a szépségversenyen. Múló János kult polgármestere, egyben az Önkéntes Tűzoltó Egyesület tiszteletbeli elnöke többek között arról szólt, a település számára fontos a helyi kisebbségi önkormányzatok aktivitása. A tűzoltó szervezet munkájáról szólva kiemelte, az elmúlt 4 esztendő jelentős fejlődést hozott az Egyesület életében, mióta állami támogatást is kapnak a működéshez. Azt gondolom, hogy polgármesterként nagyon, nagyon örülhetek annak, hogy ilyen nemzetiségi önkormányzataink vannak, mert mind a német, mind a roma nemzetiségi önkormányzat nagyon-nagyon sokat tesz a faluért, rengeteg programot szerveznek és segítik a falu munkáját, a falu életét. Nem csak a kis önkormányzatok, természetesen a civil szervezetek is. Ma itt nem beszéltünk róluk, de jelen vannak a Kaposmente Néptánc Együttes, akik előző években mindig tánccal is kedveskedtek nekünk. Hasonló alkalmakkor, falunapokon mindig megörvendeztetnek bennünket ezzel. És akkor mindenképpen kellene beszélnem a Tűzoltó Egyesületről, melynek magam is tagja vagyok. Néhány éve, mióta polgármesterkedem, azóta már tiszteletbeli parancsnoka lettem az Egyesületnek. Az Egyesület 4 évvel ezelőtt önálló beavatkozó egyesület lett, ami azt jelenti, hogy most már állami támogatást is kapunk pályázat útján a működésünkhöz, ami polgármesterként vagy település vezetőként természetesen nem mindegy egy településnek. Nagyon meg is érdemli az Egyesület egyébként ezt az odafigyelést és magát a támogatást, mert nagyon sokat dolgozunk. Az idei évről beszélnék. Az idei évben 14 alkalommal avatkozott be az Egyesület, ami egy önkéntes tűzoltó egyesületnél a legfontosabb az, hogy helyben van. Természetesen számíthatunk a katasztrófa védelem munkatársaira, de ők Dombóvárról 18 kilométerről jönnek. Amikor nagyon nagy a baj, és nagyon gyorsan kell a segítség, akkor itt van helyben, és ez nagyon-nagyon sokat jelent. A parancsnok kiemelten kezeli az utánpótlás ügyét. A megyei diáktűzoltók összecsapása kiemelt jelentőségű a falu és a mozgalom életében is, mondja. Van egy saját rendezésű versenyünk, a Tűzkakas diáktűzoltó verseny, amit minden év szeptemberében tartunk meg, szervezünk. Az idei évben is 18 csapat vett rajta részt, ami nagyon szép dolog, azt gondolom. A helyi iskolán kívül a megye tűzoltó egyesületeinek nevelt gyermekei, diáktűzoltói is itt vannak minden évben. Maga a diákokkal való foglalatoskodás nagyon-nagyon fontos, azért, hogy az Egyesület még a 1937 óta működik egyébként,
Tehát mi még nem tartozunk a nagy 100 vagy 120 éves egyesületek közé, de szeretnénk oda tartozni, és bízunk benne, hogy még 20 vagy 30 év múlva is lesz Kurdon tűzoltó egyesület.